Hello, 2:45 van. Halé! Megérkeztünk a reptére. És tök üres. És tök üres, Gyerekek, és... beszartam, zombi apokalipszis van? Kurva üres, egy lélek nincs, komolyan. Biztonsági őr sincs, semmi. Üres autó, kész. Csak egy autó jön ott. Na, most Félek. megyünk majd be. Csak lepihentünk, mert Szar az út. szar az út, és elég ezek a táskák. És eltévedtünk. Egy táska, az az enyém, az is az enyém, az a kézi. Ott van Lacié, meg a Meg a Laci. hátámon egy kézi, úgyhogy nem tudom mennyit lehetett ebből látni, Nem bocsi. érdekes. Na, úgyhogy Azt tudod, hogy Ferdi rakja fel a videót ilyenkor? persze, hogy tudom, hogy Ferdén, de így poén. Egy kis torna nem árt senkinek. Aha. Na, Egyenes a fejem talán. na, úgyhogy ennyi, 2:45 vagy 40-60 van. Pukiztam, de nincs itt senki, hogy látta meg hallja. Na. Úgyhogy mihest van valami rakta, jelentkezünk ismételten. Sok Na, puszi, menjünk. és köszönjük a támogatást. Menjünk a 2B-re. Akkor